A bal oldali bal lábadon. Videózzat. De hogy Hozzám áll Csak ennyi, és akkor nyomba kell tartani? nem. Zoomolni a másik. Jaj. Nem olyan, ennek nem olyan jó. Jó napot kívánok! Nekem, köszönöm szépen, köszönöm. Szól az egyik lovacska a másik. Ó. Hát te két cipelt át. Várjál csak, kicsit a lábacskát vesz. Igen, Navi. Na édesem. Attillát eladjuk majd az idegen légióba. Hogy hívják? Nézd meg, hogy milyen ügyes. Muki. Muki? Ahol van anya, Én apát tessék? hívom Mukinak. Azt a neki. Öcs. Muki. Nem maradsz fenn olyan sokáig, rögtön így vissza. Azaz. Mi? Persze. Ne, Muki. De ügyes Muki. vagy, Tomi. Ne. Nem igaz, hogy nem bír menni. Nagyon. Nagyon laza. Igen, mindjárt szétesik. Aha, aha. Ez az, Igen. ráéreztél. De nem igaz, hogy ez nem... Muki! Hát mivel szórakozol? Hát vége van a napnak. Igen? Dehogy fáradt, szivatni akar. Ne! Ne! Három meg a bácsi. Mit csinál a bácsi? Szóval az ostorral. Puszítom. Három meg puszítom. Ígyes vagy. Igen. Köszönjük szépen. Carmen! Melyikkel kell állítani? Halló!